Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm a megjelenteket a mai testületi ülésünkön, köszöntöm a vendégeinket, és vágjunk is bele a mai feladatunkban. A meghívóval kiküldött napirendeken felül, utána még kettő napirendi pontunk keletkezett úgymond, hiszen utána kaptunk még megkeresést. Az egyik az a helyi építési szabályzatról szóló önkormányzati rendelet módosítására irányuló kezdeményezés lenne, mint 3-as napirendi pont, valamint 4-es napirendi pontnak még felvennénk a 2022. évi belső ellenőrzési jelentés tárgyalását. Tehát a kiküldött napirendeken felül ez a kettőt még bevennénk, úgyhogy azt kérem, hogy aki a kiküldött meghívó felüli módosításokkal egybe vett napirenddel egyetért, az kézfenntartásra érezze. Köszönöm szépen. Egyes napirendi pontnál köszöntöm Csósza Mercedest. Azért is őt kértem, hogy jöjjön, hiszen a helyi adókról szóló 4/2014-es rendeletünk az a bővítésre fog kerülni. Az idegen forgalmi adó bevezetésével, ugye ezt minden év november végéig kell, hiszen 30 nappal a év előtt, zárás előtt be kell terjesztünk, hogyha adót emelünk, csökkentünk, bármilyen adóval kapcsolatos dolgot intézünk. Tudni kell az idegenforgalmi adóról, hogy ezt már évekkel ezelőtt is be lehetett volna vezetni, viszont most már majd kötelező lesz. Valamint már idén is jelent meg olyan pályázati kiírás, amin feltétel volt az idegenforgalmi adó bevezetés, ugye IFA-ként szokták ezt emlegetni, nevezni, ezt mindenhol van. Ezt tudni kell, hogy ezt nem a szolgáltató fizeti, hanem mindig a vendég megy. Gondolom, ti is mentetek már kirándulni vagy nyaralni valahova. Ott meg volt adva, hogy 5000 forint az éjszaka plusz 500 forint IFA, tehát ez ilyen nem nagy összeg. Ugye kiküldtük az anyagot, megkértem már céget, hogy írják már össze, nézzük meg, hogy itt a környéken hogy működnek, mi a helyzet. És ugye benne is van a végén a javaslatként, hogy 350 forintot javasol meghatározni. Ez nyilván, ez most ilyen 5-600, jó lehet 800 ezer forint, tehát 1 millió forint alatti összeg lesz, amit 100%-ban a turisztikai attrakció fejlesztésre kell használni, hogy ezt mondom, ezt nem a szolgáltatók fogják fizetni, hanem a vendégek fizetik be. Röviden, tömören ennyit, de azért megkérem Arcit, hogy azért egészítse ki pár gondolattal. Hát ugye alapvetően 2019 óta a szálláshely biztosító, vagy ezzel foglalkozó személyeknek az ENTAK rendszert kell használniuk, ez van egy alkalmazás, és minden vendéget, aki hozzájuk érkezik, föl kell vinni a rendszerre, regisztrálniuk kell, le kell kiképezni az igazolványokat, és akkor érkeztetni és elutaztatni kell ezeket a személyeket. Ebben ez egy ilyen gyűjtő helye Kuber tulajdonképpen, és ebből is készített nekünk az INED 1-es statisztikát, tehát ez teljesen valid október elejé adatok vannak benne 2022-t tekintve. És tulajdonképpen ugye ebben, tehát hogy ez a szállásadóknak nem jelent egy plusz adminisztrációs terhet, hanem alapvetően magában az alkalmazásban van egy ilyen menüpont, hogy itt a mértéke, és akkor ott legörgetve ezt ki lehet választani, hogy egyébként most jelenleg Driepán, amivel nincsen IFA, ott az önkormányzati döntés vagy határozat van megjelölve, hogy IFA mentesség ugye ez miatt adódik. De van további mentesítő lehetőség az IFA, ahol vendégek tekintetében, hogy valaki munka miatt érkezik ide, felsőoktatásban vagy középiskolában igazoltan helyet foglal, és egyéb rehabilitációs tényezők választhatók is. Alapvetően ugye itt, hogyha ezt vegyük ki jelölik a szállásadó, akkor ez automatikusan ugye hozzáadódik ehhez az az összeghez, amit ő meghatároz a vendég éjszaka után. Alapvetően a szép kártyával történő fizetésnél van az, hogy ott nem lehet összevonni ezzel, hanem azt külön kell akkor úgymond beszedni, vagy készpénzben, vagy pedig átutalással van erre lehetőség. Itt ebben a táblázatban, ami másik oldalon van, összegyűjtöttük azokat a környező településeket, ahol vannak még attrakciók, és ilyen viszonylag közeli
helyek hozzánk. Itt ugye azt látjuk, hogy azért olyan sok helyen egyelőre nincsen, meg hát ahol be van vezetve, és én egy példát tűztem ki nagyon, ez Nagybörzsöny esetében mondjuk 300 forint, Mohorán is 300, ott nincsen szálláshely, Nagybörzsöny esetében azért 20 van, ami regisztrált, és ugye az ENDAP rendszerben is szerepe. Sajnos ebből a rendszerből mi ezeknek a településeknek a vendégészakáit nem tudjuk leszedni, de azért feltételezhetünk egy azért igen magas számot. Itt ugye még amit kiemeltünk magában a diagramba, az az, hogy a 18 év alattiaknak sem kell IFA-t fizetniük. Ez a mi szempontunkból ugye a jelzés értékű adat, ami azt mutatja, hogy a turisztikai attrakciók szempontjából ilyen irányban tudunk elmozdulni, azért jellemzően látjuk azt, hogy olyan családosok is érkeznek hozzánk, akiknek mondjuk lehet szolgáltatást bővíteni, akár a központban, akár más területen, ugye a szolgáltatók összefogásában. Alapvetően ugye itt ez helyi rendeletként fog majd szerepelni, tehát az önkormányzat határozza meg azt, hogy ennek a befizetése milyen módon történhet. Kettő lehetséges befizetési mód van. Az első az, amit én javaslok, mert talán így követhetőbb az egész, hogy minden hónap 15-ig egy forma nyomtatványt kitölt el, és most már a jegyző úr által, most segítségével az ENTAP rendszerből ki lehet szedni azt, hogy kinek mekkora mértékű adót kell befizetni, ugye IFA-t az önkormányzat felé, és akkor az minden hónap 15-ig, amennyiben volt már eltöltött vendég éjszaka, akkor ezt be kell fizetnie. És akkor ezt, ahogy a Devin is említette, minden esetben a falu olyan típusú fejlesztése, turisztikai, erre kell fordítani. Nem tudom, hogy esetben van-e valami kérdés ezzel kapcsolatban. A mértékét az nyilván azért hoztunk több verziót, ezt hogyha, és amit le is írtam itt a diagram alatt, hogy miért javasoljuk a 350 forintot, az, hogy most ezt nem tudom, hogy emeljük, vagy megszavazza a testület azt, hogy emeli ezt az összeget egy euróra, vagy közé egy eurós összegre. Ezt lehet évközben is változtatni. Én azért javasoltam a 350 forintos IFA-t, mert jelenleg még átdolgozás alatt van azoknak meg az attrakciók bővítése. Azt tervezünk, hogy még vonzóbbá tegyük a környéket, és hogy még több olyan családot vagy személyt, vagy látogatót vonzunk tulajdonképpen a Jégegypalánkra. Hogyha nem tudom, én alapvetően utazás során nem szoktam foglalkozni azzal, hogy milyen mértékű IFA-t fizetek, mert nem az a mérvadó, tehát az utolsó, amit megnézek, az alapján fog változtatni. Most egy 750 forintos, nem tudom, Balaton Bográr, vagy egy, most csak mondtam egy számot, nyilván annyiba kerül. Tehát, hogy ez egy ilyen plusz költség. Ennyi szállásadóval azért Jégegypalánkon elég sok van. Szerintem ez a 350 forint, ez egy reális összeg, de ezt nyilván itt a testületre bízom, hogy dönt erről. De ha közben is van ezzel kapcsolatban már egy kérdés, akkor nagyon szívesen Amit szeretném kérdezni, tehát hogy egy-két konkrétumot tudnám mondani, hogy mégis mire képzelitek ennek a bevételét? Ez az attrakció, ez egy kicsit tágfogalom. Igen, elég tág. Vagy egy-két konkrétumot, hogy mire gondoltak, vagy gondoltatok? Itt több dolgot lehet felsorakoztatni. Én úgy látom jelenleg, hogy azért a turisztikai központ az eléggé fel van már szerelve mindenféle dologgal. Az, hogy most mondjuk, nem tudom, akár lehet információs táblák kihelyezése, ami turizmussal kapcsolatos, vagy bármiféle olyan, ezt nem tudom pontosan, igazából erről így nagyon sok helyen kerestünk ilyen konkrét kézzelfogható dolgot, mert azért nekünk is hiányzik az a dolog, hogy most bizonyos településeken ezeket a
ezt az IFA-t, ezt mire használták fel ugye a befolyt összeget, vagy most nem tudom, építettek belőle egy ilyen játszóparkot, vagy bármi ilyesmit, de nincsen ezzel kapcsolatban adat, ami a rendelkezésemre áll meg konkrét ilyen dolog. De... Hát plusz dolog még lehet mondjuk a Szondi Park, ami majd egyszer a nevünkbe kerül. Szondi Park fejlesztése, tehát az is egy attrakcióként azért ott tudunk mit rendbe rakni, meg szépíteni nyilván, tehát ilyenekre kell gondolni. Hát tényleg a tanúsvénytábláknak a felújítása, lefestése, modellesre valami kihelyezés, tehát mindenképp a turizmussal kapcsolatos valamire kell. Konkrétum, tehát nincs odaírva, hogy ezt, vagy ezt, vagy ezt veheted. A lényeg az, hogy lehessen rá azt mondani, hogy ez a turizmus fejlesztését szolgálja. Hát nyilván meg lehet azért, mert nem akkora összeg ez. Nem összeg, tehát 5-600 ezer forintokról beszélünk. Hát meg nyilván függ attól is, hogy látni a kimutatásban volt ugye a Covid-os év alatt, az vendég éjszaka volt. Most alapvetően ugye a testület elfogadja, hogy egyáltalán ez legyen, vagy kötelező? Hát kötelező lesz majd, meg azért, ahogy a Lerdi is említette, a pályázatok során is azért ez nagy előtt, hogy egyáltalán belépési feltétel. De hogy előfeltételtel, akkor meg kell nézni, hogy mire lehet ezt érteni. Véleményem szerint, hogyha már nem azért a kormányzatnak a saját úgymond büdzséjében, hanem egy plusz forrásból lehet ezeket a nem tudom, festéseket, vagy bármi ilyesmit elvégezni, az már egy plusz. Az már fejlesztés. Dolog. De hát ami ugye ebben mondok tűnik számomra, legalábbis, hogy nem a vállalkozónak kell ezt megfizetni, ugye a vendégnek, és az... Igen. Azért időnként én is jövök, megyek hasonló helyekre, tehát mindenhol van. Már az a mellett, ami nincs. Így van, de? Tehát mindenhol van. Tehát ez, annyira ez az összeg, az nem viszont megtervező a Mártinek a tízeje. Esetleg még kérdés? Óhajsó. Akkor először is felolvasnám a rendelettervezetet. Tehát ugye... Nem a teljes rendeletet, nyilván csak a... C-vel egészünk ez a rendelet. Tehát a... Akkor ez a rendeletünk, a 4/2014-es helyi adókról szóló rendeletünk, egyes paragrafusa C pontjával egészül ki az idegenforgalmi adó, úgyhogy ez így hangzik most teljes terjedelmében az egyes paragrafus. Drégyepalánk község önkormányzatának képviselő testülete Drégyepalánk község területén a következő helyi adókat vezeti be. Magánszemélyek kommunális adója, helyi iparűzési adó és C. idegenforgalmi adó. A kettes paragrafus, a rendelet az alábbi 4A paragrafusra egészül ki. Idegenforgalmi adó. Egy, az adókötelezettséget a HTV 30. paragrafus első bekezdés A pontja szabályozza. Kettes, az adó alapja a megkezdett vendégészakánk száma. Hármas, az adó mértéke személyenként és vendégészakánként 350 forint. És a végén pedig ez a rendelet 2023. január 1. napján lép hatályba. Tehát aki ezzel a rendelettervezettel egyet ért, azt kérem készfenntartással jelezze. Köszönöm szépen, megállapítottam, hogy egyhangulom akkor január 1-től IFA. Két fogsz. Az iparizési adó, ez most a Rigolyán. Úgy néz ki. Jó, köszönjük, Márci, hogy köszönöm. Itt voltál és tájékoztattál, és akkor, hogyha gondolod, akkor megtaláljátok. Köszönjük. Akkor az egyes napirend után a kettes, a háziorvosi feladat ellátási szerződés módosításával. Úgyhogy most ki is küldtem, viszont most ki is osztottam egyet, mert egy-egy mondatot azért még átírtunk benne, amit én eredetileg kiküldtem nektek. Ennek a feladat ellátási szerződésnek módosítására szükség volt, ugyanis a módosítandó napirend, vagy módosítandó pontoknál már nem volt, módosítandó pontoknál nem volt aktuális az adat, valamint a rendelési idő is változott, és az ilyen prevenciós rendeléseket kellett neki a doktornőnek határozat szerint betennie. Valamint itt a végén is azért pontosítottuk, hogy a másik oldalt, ez a 3-as 7-es pontnál, hogy a maga a rezsidíját is, valamint a eszköz vásárlásra is a díjakat egy kicsit beírtuk, hogy a doktornő is
biztosabban érezze valamit, azért mi is védve legyünk valamilyen szinten, ha bármilyen probléma lesz a elkövetkező években, akkor tudjunk mihez nyúlni. Tehát ami gyakorlatilag változott, az tételesen ugye a orvosügyelet non-profit, országos orvosügyelet non-profit Kft. Látja el a sürgősségi ellátást, ugye ezt módosítani kellett, hiszen eddig más volt a neve. Valamint a helyettesítést is pontosítottuk egy kicsit. Beszéltem a rendelkezés, a rendelési időről, a rendelési idő módosítások is ugye bekerültek. Valamint hogy a kardinális kérdés volt, hogy a hármas pont a harmadik fejezetnek a az önkormányzatok az egészségügyi szolgáltatás támogatásának érdekében vállalják a rendelők fenntartásának költségeit, mely magában foglalja azok rezsiköltségét. És akkor innentől kezdve egy módosított mondatot raktam be, vagy raktunk be, hogy abban az esetben a gazdasági helyzet úgy alakul, hogy az önkormányzatok nem tudják tovább vállalni a fenntartási költségeket, további szerződés módosítással születik döntés a fizetési arányok megállapítására. Tehát itt nem az, hogy csak a doktornő fizesse, vagy csak mi fizessük, hanem itt annyit írtunk bele, hogy nyugodtabb legyen ő is és mi is, hogyha bármilyen gazdasági előrelátható dolog van, akkor üljünk le és akkor tárgyaljuk meg, hogy akkor milyen arányban fizetjük. Valamint a hetes pont ugye az eszközökkel kapcsolatban, oda a végére bekerült egy olyan plusz pont, hogy minden olyan eszköz beszerzése, mely értéke meghaladja a 100 000 forintot, egyedi elbírálás tárgyát képezi. Tehát minden egyes eszköznél nyilván ott a testülettel egyeztetve, hogyha bármilyen beszerzés van, mert van, lehetnek itt milliós tételek is, nyilván ott megnézzük, megvizsgáljuk, hogy tudjuk-e támogatni, mennyivel tudjuk, ha nem tudjuk, akkor nem tudjuk. Tehát ez a kardinális dolgok, amik így a módosításokban életbe léptek, hogy fognak lépni. Egy észrevételem lenne, vagy kérdés egyben, hogy tehát ugye itt gyakorlatilag a helyettesítéssel kapcsolatban, hogy amennyiben esetlegesen nem a Molnárból szól a helyettesítő, mert lehet olyan is, akkor az úgy biztos, hogy jól van, hogy a helyettesítés a helyettesítő rendelőjében történik, annak ellenére, hogy itt beírjuk, hogy régen Palánkosút út, ugye 44-46 házőrfős rendelő, de a helyettesítés a helyettesítő rendelőjében történik. Most ha netán a helyettesítő nem a Molnár doktor, hanem mondjuk valahonnan máshonnan, akkor ez lehet, hogy így nem biztos, hogy jó nekünk. Igen, ezt a doktornak kértét valószínűleg arra gondolt mondjuk, hogy nagyon rossz írja őhet szóba legközelebb a helyet, mert ugye... Én ezt benne kirekkel, hogy legyen jelentve az ART, ezt mondja, hogy kikáljuk a helyettesítői. Mert mondjuk a Molnárról van a helyettesítő, most mondtam valamit, akkor az jó. Valószínűleg nem fog, tehát itt azért le kell rendesen szabályozzák, hogy ki hogy, mikor, mit, kit helyettesít, hogy a más a sürgősségi ellátás, mert akkor ez nem helyettesítés, tehát igazából így ezt effektíve, ezt a részt ezt a doktornak érte, hogy ez így életszerű, hogyha így működik. Tehát ez pont emiatt van, most az 1-2-es házi orvosi kör van nálunk. Nyilván, hogyha változik a kör, változik a doktor, a doktornő, a doktor úr, bármilyen személy változás lesz, ez ebben az esetben most fenntartható. Nyilván, hogy bármilyen más változás lesz, akkor megint csak felül kell vizsgáljuk úgyis. És új szerződés kell, tehát ott megint más. Azért mondom, hogy ez most a jelen helyzetet írja le. Ha nincs több kérdés, akkor azt kérem, hogy aki ezzel egyetért, az kész fenntartással jelezze. Köszönöm szépen. És akkor az új napirendi pontunk jön, a következő helyi építési szabályzatról szóló önkormányzati rendelet módosítására irányuló kezdeményezés. Ezt nem nyomtattam ki több példányban, azért mert ez Gáborhoz kapcsolódik, és ugye őt ezt érinti is. Tudnotok kell, hogy az ő 1/1-es saját tulajdonában lévő területen a lőtérben egy birtok központ kiépítésére. Igen. És azért kellene módosítsuk ezt az építési szabályzatokat, mert az a terület, amin van, most jelenleg ki van írva, hogy arra a épület nem építhető. Viszont Gábornak megvan, már ugye átminősítette a területet a kormányhivatallal, a földhivatal főosztályával, átminősítették neki a legelő területet, és valamint a főépítészünkkel is egyeztettünk, nyilván konzultáltunk fel, és azt mondta, hogy a legegyszerűbb útja ennek az, hogyha ezt az egy mondattal kiegészítjük, ezt a területet, hogy
abban az esetben mégis építhető rajta épület, hogyha az birtokközpont kialakítására szolgál. És ezzel effektíve nagyon nagy adminisztrációban biztos, hogy lesz valami feladatunk, de lényegében a célt így akkor el tudjuk érni vele. Igen, első körben most arról kell dönteni, hogy ezt a helyi építési szabályzat módosítást a testület megindítja, utána kötni kell egy háromoldalú megállapodást a kérelmezővel, ugye, mert ilyen módosítást csak az önkormányzat végeztethet. A szakemberek kidolgozzák, ugye most nem egy olyan tetemes mérték, hogy ez a munka, de ki kell, hogy dolgozzák, és azt követően megint testületi ülésen fogunk találkozni ezen a témával, utána pedig különböző véleményezési eljárásokat kell lefolytassunk, és utána még majd, amikor a rendezet módosíthatjuk, mert az állami főépítész, mert különböző szakhatóságok véleményezték, akkor fogjuk a rendezetet módosításra beterjeszteni. Úgyhogy most első körben egy módosítási szándékról kell dönteni. Kérdés esetleg, vagy nem tudom, Gabi, esetleg bőven... Hát tulajdonképpen nagyjából erről beszéltem én erről a történetről, ugye, hogy elmondtam már ugye több esetben itt a testület előtt, hogy hát ugye folyamatban van ennek a farmnak a kiépítés, egy ökológiai farmot építünk folyamatosan. Gyakorlatilag ebben az évben most már komoly lépéseket tettünk, ugye az mehet, hogy ugye növénytermesztés az már folyik évek óta, most egy ugye állattartás is van már ugye 4 éve. Most elkezdtük felfejleszteni az állatállományt, ugye amivel a cél az, hogy tejet szeretnénk előállítani. Már ugye remények szerint a jövő évben. Kis termelőként ugye helyi termék előállításról van szó, tehát ezzel szeretnénk bővíteni, akkor most már komolyabb lépéseket tenni ebben az egész történetben. És hát gyakorlatilag ugye lenne a Petőfi utcában a laboratórium épületnek a nagysága kicsit okafogyottá vált nekünk, tehát ugye az nyilván egy másik történt, ugye azzal a hatósággal, tehát mi elfelezzük, és ugye már megérkeztek Olaszországból a berendezések, tehát gyakorlatilag ugye el lehet indítani ezt a történetet, ugye fel kell hozzá. Ez a cél, és hát ugye ahhoz, hogy ez jó működhetető legyen ez az egész történet, ugye ott ez a fiam úgy döntött, hogy ott szeretne fönt élni, ugye építeni, és ugye erről szól gyakorlatilag a birtokközpont lakóház és udvar kialakítása. Ennek ugye függvény, a legelső alaplépés ugye az volt, hogy meg kellett kérni ugye a hatóságtól a földterület mezőgazdasági művelés ágaló kivételét, hogy ez ki lett mérve, annak rendnyomódja szerint, és hát gyakorlatilag ugye ez volt az első lépés. Aztán ugye kérdettük szakvéleményt, egy talajvédelmi tervet készíteni és minden egyebet, és hát ugye most egy picit a kocsi megelőzte a lovat, de nem baj, mert ugye a tervezőtől most azt kértük, hogy egy ilyen előtt, tehát egy ilyen tanulmánytervet készítsen, egy vázlattervet gyakorlatilag, hogy egyáltalán lássuk, hogy ugye akkor lehet ugye kérni egy költségvetést. Hát az természetes, hogy tájba környezetben illő történetről van az, hogy gerendaház van tervezve. Hát ha minden úgy összeáll, ugye anyagiakban is, meg minden egyéb, hogy az elérhető lesz, ehhez kell ez a gyakorlatilag ez a vázlatterv, és ugye a tervezőnő már ugye elkezdett az ügybe telefonált is, és a kocsi megelőzte a lovat, de mindegy, tehát folyamatban vannak ezek. És hát ugye gyakorlatilag aztán a többi hatóság is, mert ott kútat, ugye már Bencével többször beszéltünk erről, ott ugye kértünk egy véleményt szintén ugye a vonatkozó a katasztrófa védelmi hatóságtól, aki ugye azt nyilatkozta, hogy hát gyakorlatilag semmilyen a vízbázis nem érint, ha ott fúrott kút van. Egyébként az meg majd eldől, hogy ez most ugye önkormányzati hatáskör lesz, vagy ugye katasztrófa védelmi hatáskör, mert hát gyakorlatilag ugye ott az előzetes geológiai térképek alapján egy 50 méteres kútra kell számolni, mindenféleképpen holnap jönnek ki, elméletileg kimérni, mindenféle módszerekkel, műszerekkel, hogy azért ugye, mert arról szól a dolog, hogyha fúrnak, akkor ezt ki kell fizetni, ha van víz, ha nincs. Ugye a másik része az lenne, hogy hát ugye azért a vezetékes vizet is szeretnénk majd ugye azért megoldani. Hát ott fönn a Jolti talán, te tudod, az almafánál most ugye már kirett alakít, hogy vízvételi lehetőség, és oda szeretnénk majd még egy átemelő szivattyút betenni, ami ugye tovább tudja vinni a vizet fölfele. Azért szeretnénk a kutat is, tehát nem egy egyszerű történet ez, de alapvető dolog, hogy hát itt ugye ezt a részét rendezni kell, hogy szennyvíz az egy zárt szennyvízderítő lesz természetesen, ugye, mert általában megint megvan az előírás, hogy mi lehet. Úgyhogy hát, ja, és ugye hát a villamosárat meg majd ugye hát azt szintén beleírtam, hogy az önkormányzatnak a trafójáról szeretnénk, hát természetesen külön mérőt ugye fölteszünk, és akkor gyakorlatilag ugye arról tudjuk megoldani az elektromos áramot. Úgyhogy hát nagy vonalak benni, hát ezek
nagy tervek, és akkor most egyelőre ezeket intézni kell ahhoz, hogy egyáltalán ott lejessen, de hát ugye alapvetően a szakhatóságok egyelőre azt mondták, hogy ez így rendben van, hát ennyi a történet. Kérdés esetleg? Jó, akkor mielőtt szavazásra bocsájtanám a kérdést, természetesen a Celó Gábor, mint személyes érintettségét bejelentette felénk, így ő most nem szavaz ebben a kérdésben. Tehát azt kérem, hogy aki támogatja és egyetért azzal, hogy indítsuk el ezt a folyamatot, a HÉSZ-nek a helyépítési szabályzat felülvizsgálatát, az készfenntartásra jelezze. Köszönöm, megállítom, hogy egyre az 4 szavazattal. Jó, rendben, akkor ez a folyamat elindult, és akkor egyeztetünk. Persze, a főépítész azt mondta, hogy 3-4 hónapra számítsunk így. Annak ellen, hogy milyen egyszerű. Van már tervező csapat, akivel van egy cégói, vagy igen, hasonló. Igen. Jó, azt majd megbeszéljük akkor. Szerintem én vele tartom a kapcsolatot. Nem ilyen tervezőnővel, igen. Onnan már jó, azt hiszem. Jó. Ilyen tartja ők a kapcsolatot, nem? Jó, és a negyedik napirendi pontra áttérünk. A 2022. évi belső ellenőrzési jelentés tárgyalására. Mi minden évben nyilván magunkat is ellenőriztetjük, és a belső ellenőrzési tervet is fogadunk el évelején, és ennek elkészült most az éves konklúziója. És a gond, ezt körbeadom, nyugodtan nézzétek körbe, azért a lényeget felolvasom. Tehát összességében megállapítható, hogy az ügyiratkezelés gyakorlata az önkormányzat iratkezelési szabályzatának előírásai szerint történik. Az iratkezelő által az ügyekkel kapcsolatos minden irat dokumentum iktatásra kerül, az ügyiratok rendezettek, jól eltekintetők. Tehát lényegében ez a legfontosabb mondat benne, hogy rendszer szerint működünk, és működik a hivatalunk. Igen, ugye tavaly decemberben fogadtuk el az belső ellenőrzési tervet, amiben az iratkezelés rendjét, módját ellenőrizte a belső ellenőrasszony. És akkor az idejében még, hogyha ezt megtaláljuk ezt a napirendet, még egyszer fogunk találkozni a 2023. évi belső ellenőrzési tervvel, ahol megint kijelöljük majd azt a témakört, amiben dolgozni fog a belső ellenőr. Nem tudom, esetleg bővebben beszélünk erről a kérdés. Itt valami... az iktatás mintavétel volt, kijött, megnézte, iktató bejegyző, hogy szerepel az ASP-ben rögzítve, van-e kimenő levelezést, beérkező dolgokat, ezeket így a gyakorlatban is kijött, és akkor a minták alapján ellenőrizte tulajdonképpen. De ha van konkrét kérdés, akkor megpróbálj konkrétan megválaszolni. Jó, szerintem én szavazásos bocsájtanám akkor, hogy aki ezzel a jelentéssel így, amit felolvastam, hogy a lényegével egyetért, azt kérem közfenntartásra jelezze. Köszönöm, hogy alapítom, hogy egyhangulag elfogadtuk. Egyebek napirendi pont van már csak hátra, és annak is a legelején egy támogatási kérelemmel kerestek meg minket, ugye szoktunk minden évben támogatni, sokszor szoktunk alapítványokat, egyesületeket támogatni, akik arra mi érdemeseknek találtat a testület, és úgy gondoltam, hogy ezt is behozom elétek. Ez az Emlékszem Alapítvány kérése volt. A szervezet célját felolvasom, és akkor igazából a lényeg, hogy támogatást kér tőlünk is, meg többektől is. Tehát a szervezet célja a múlt és a jelen kulturális művészeti értékeinek megőrzése és megismertetése. Az alapítvány tevékenysége a célelés érdekében elhunyt művészek relikviájának gyűjtése, megőrzése, kiállítása, emléktáblák elhelyezése, állandó és utazószínházi, valamint előadó művészeti kiállítások szervezése, működtetése, vidéki és pesti színház látogatások, kirándulások szervezése, színpadi és előadói produkciók szervezése, létrehozása, archív színházi előadások és művészfilmek felkutatása, vetítése a fiatalok keretében. És igazából még pár dolgot azt nem olvasom, de ahogy látjátok, ezt csak érzékeltetni szerettem volna, hogy igazából ez ilyen művészeti, kulturális célú alapítvány.
Én úgy gondoltam, hogy ezt behozom a testületre, mert szerintem az ő támogatása mindenképp a kultúrát, legalább az egészségügy mellett azért hasonlóan fontos lenne támogatni. És nem tudom, hogy tehát ezzel kapcsolatban esetleg hogy véleményetek erről, hogy támogassuk-e egyáltalán, vagy hogy ha igen, akkor hogy milyen mértékben. Személy szerint nem vagyunk preferálom. Csak a felsoroltak miatt. Mert a helyzetben most lehetne hasznosabb dolgokra is költeni. Effektíve, de erre csak hagyd mondjam, hogy Churchill egyszer azt mondta a parlamentben, amikor mondták, hogy a kultúrának a költségei csökkentsük, hogy akkor miért háborúzunk. Tehát a világháborúban ezt mondta. Tehát most igen, tiszta, de szerintem most 20-30 ezer forinttal nem fog múlni. Személyes vélemény. Tiszta, azért mondom csak, tehát esetleg még valaki. Akkor aki azt kérem, aki támogatni szeretné, az készfenntartással jelezze. Valaki? Kettő. Jó, akkor nem támogatjuk. Értettem. Rendben. Továbbá, akkor elvédek. Az nagyon csak van. Tehát egyebekben még szeretnék takaréképületről beszélni. Ugye tudjátok, hogy maga az épület az eladásra fog kerülni, még nem kaptunk rá közelítőleg se összeget, hogy mennyiért kínálják egyáltalán eladásra, mert azt mindenféleképpen meg kellene vegyük, mint önkormányzat, mert nagyon értékes az épület, már elhelyezkedés is minden szempontjából. Valamint azért hozzáteszem, hogy ott működik most az ATM, és azért ott jó lenne, hogyha ezt az ATM-et onnit nem kellene elvinni. Úgyhogy ezt meg csak úgy tudnánk garantálni, hogyha az önkormányzat venni. Ha már csak egy ilyen napköz is, bárminek, tehát rengeteg ötlet van, meg rengeteg lehetőség van, hogy mire tudjuk ezt magát az épületet hasznosítani. Következő, ugye a rezsiről is szeretnék azért, nyilván most a egyebekben különös a pályázati dolgokról, mert amit elmondtam, azt ismételni nem szeretném, úgyhogy pályázatokról most nem lesz szó. Viszont ugye a rezsiköltség, a közvilágítással főleg kapcsolatban, ezt azért el szeretném mondani, hogy január 1-től változások lesznek mindenféleképpen, hiszen most a szolgáltató vagy váltanunk kell, vagy külön szerződést kell kössünk majd, és a piacról beszerezni az áramot. Így szépen fogalmazva, ebben már nyilván lépéseket megtettem, meg hát ugye a MVM is felhívja erre a figyelmet minden hivatalnak. Most ez technikai dolog csak, tehát most az, hogy áramunk lesz, az csak kinek fizetjük, tehát kb. Erről szól. Viszont, ami miatt ezt most, már most mondom, hogy kezdeményezni kell, de szeretnénk szerintem a közvilágításnak a mérősítését, úgymond. Tehát most fizetünk egy általányt, aztán vagy mennyit fizetünk, vagy hogy fizetünk, az csak úgy adhok jellegű. Tehát nyilván van valami fogyasztás, amit kalkulálnak, viszont ahhoz, hogy szerintem a pontos méreteket megtudjuk, hogy hány kilovattot is fogyasztunk, ahhoz mindenféleképpen mérőket kell, majd erre van lehetőség, tehát ezeket el kell helyezni. Erre még az egyeztetés nem kezdődött el igazából, de e felé fogunk menni biztos, hogy mérve lesz a közvilágításnak a mennyisége. Aztán majd utána meglátjuk, hogy alakul. Nagy mértékben még most nem emelkedtek a díjak, tehát 100 000-es összeg határ alatt vagyunk így, amennyivel többet fizetünk most, mint előző évben. Tehát azt mondom, ugye megkértük a végső menedékes szolgáltat, hogy van végső felhasználva intézmény december 30-ig, tehát most nekünk azért mondom, hogy január 1-től lesznek itt majd más szelek, de addig még el kell jutni. Ugyanúgy a oszlopokhoz tartozik a kamerarendszer, most már megvan az engedélyre, és úgy néz ki, hogy ebben az évben sikerül 6 darab kamerát felszereljünk a faluba. Remélhetőleg ez hónap végére le fog zárulni, és akkor decembertől már plusz 6 kamerával fogunk működni.
Továbbá még most pénteken a Magyarország Ma című műsorban Dréhé Palánk is benne lesz. Most azt nem tudták megmondani, hogy mikor, mert most utána néztem, pénteken 3:30 van délután, meg délelőtt is van egy, de a lényeg, hogy másnapra fel fogják tenni a MediaClickre, vagy valamit le lehet majd tölteni, és utólag is megnézni, csak tudjatok róla, hogy itt forgattak nálunk múlt héten a stáb, és ugye a turisztikai központ, óvoda, a játszótér, minden körbejártunk, a hidat természetesen, ezt is felvették, és ezt azért így be fogják mutatni nekünk. És én egyéb dolgot jelenleg ezen a testületi ülésen nem terveztem mondani, hiszen még lesz egy ülésünk, ahol majd a szociális tűzifa kérelmeket fogjuk elbírálni, az december 9-e, 10-e, valahogy így van. Vagy 8-a, de mindenféleképpen az lesz az idei utolsó testületi ülésünk. Arról majd nyilván a meghívott időben kiküldjük. Ott lesz pár, kicsit több a napi rend, de ott azért szeretném, hogyha teljes egy számmal megjelennétek, hiszen ott azért, hogy az évet lezárjuk kellőképpen. Jó, és akkor még csak ez ugye, legfrissebb, legutolsó gondolatként én a étkeztetésre annyit akarok csak mondani, hogy azt majd nyilván jövőre el kell kezdjük a jövő költségvetésben igencsak betervezni, hiszen eléggé hiányosak a feltárt szabályoknak való megfeleléseink, hogy úgy mondjam. Tehát ott azért elég szépen, nem tudom, hogy zsebbe kell nyúlni, ezt meg kell nézni. Tehát mindenféleképpen lesznek költségeink, viszont a jogszabályoknak való megfelelés meg kötelességünk, úgyhogy ez nem olyan, mint mondjuk a 6 darab kamera, hogy ha akarjuk, felrakjuk, ha nem akarjuk, nem, ezt vagy megcsináljuk, vagy bezárjuk. Tehát nincs más oldal. Nyilván erre elő kell készülni. Ezek most elindultak, az első lépések most fejeződtek be éppen, úgyhogy rajta vagyunk az ügyön. Nyilván a módosításokkal majd el kell gondolkozni jövőre. Jó, és nem tudom, esetleg bárkinek bármi. Én nekem csak egy kérdés, hogy már az iskolában mi a helyzet? Mármint, hogy... Hát úgyhogy az emelni fog még, vagy? Nem, alsó tagozat ugyanúgy megy. Igaz, hogy 30 gyerek, vagy nem tudom hányan vannak, nincsenek olyan sokan. Alsó tagozaton, hát az épületnek a fenntartása az ugye a tankerület feladata. Most annyi plusz információ van róla, hogy lehet, hogyha úgy van, akkor mivel önkormányzati tulajdonú az ingatlan, ezért lehet, hogy jövőre az önkormányzatoknak lesz olyan pályázati lehetőségük, hogy magát az iskola épületeknek a korszerűsítését elvégezik, tehát valamilyen pályázati forrás lesz rá, de ezt még biztosan nem mondták. Nyilván nagyon fontos lenne egy az, hogy a felső részt azt lezárni valamilyen szinten és az alsó részre fókuszálni, de az egész épületet ugyanúgy van ablakcseréstől, fűtés korszerűsítésen át mindent el kéne végezni, hiszen 2013-11 óta, vagy amióta átkerült a tankerület, az azóta csak romlik az állapota. És addig sem volt jó. Addig sem volt jó nyilván, tehát az indulási feltételek sem voltak tökéletesen. Mert azt visszakapjuk, úgyhogy megszűnik az iskola, akkor lehet a tagozat. Most az a cél, hogy az alsó tagozatok azok megszűnjenek meg. Sehol. Jó, ha esetleg senkinek nincs egyéb kérdése, óvaja, akkor én megköszönöm, hogy itt voltatok, és akkor majd zártuléssel folytatok.